Megvan az a haverod, aki nem beszél angolul? 2025 van, mindenhonnan dől be az angol nyelv, és ő mégis megragadt annál a pár szónál, hogy hello, my name is Boldizsár. De tesó, én amúgy fulldosan beszélek angolul. Aha. Bratyaszom szerintem egy étterembe se bírna magának kaját rendelni. De ha esetleg nagy ritkán külföldiekkel találkozunk, akkor ő lesz az első, aki oda megy beszélni. A szókincse nulla, de legalább a lelkesedése nagy. Júvant pálinka. Hey, júvant pálinka. És a kedvencem, hogy azt hiszi, hogy ha hangosabban beszél, akkor jobban megértik. Tesó, nem érti, mit mondasz. Tényleg, hogy lehet a mai világban angol tudás nélkül élni? Bocsáss meg, ha egy felnőtt ember vagy és fiatalabb vagy, mint 30 éves a mai világban, és nem tudsz angolul. Bro, you are lost. És ha szegény Bratyasznak megmerem mondani, hogy nem tud angolul, akkor megsértődik. Az a szerencsétek, hogy én magyarul beszélek, szóval az angolra nem tudok, és nyugodtan bekövethetnek, lájkolhatnak, kommentelhetnek, meg bekövethetik az instámat. Te jó ég, az ott micsoda?